első emlékem még 2018-ra nyúlik vissza. Felejthetetlen élmény volt, nagyon érdekes aspektusával mutatta meg magát az irodapiaci szakma. Kifejezetten jól éreztük magunkat, nagy élmény volt. 8 éve. Én 19-ben volt az első, azóta szerintem majdnem minden évben nem nagyon emlékszem, hogy hagytunk volna ki regattát. Nekem a legemlékezetesebb regatta talán igazából 3-at is ki tudnék emelni. Szerintem volt egy év, amikor én rendre átúztam a verseny közben hajók között, és még a versenybírák az elején óvaintettek ettől, illetve inkább tiltottak. Aztán a végén kaptam egy hatalmas üveg pezsgőt, mert meg volt az úszás teljesítmény mennyiségben is. Kifejezetten nagy élmény volt, mikor 2 hajóval versenyeztünk, az cégen belül is egy kis verseny, mint olyan kialakulhatott, és ez adott egy csavart a rendezvénynek. Illetve a tavalyi, ahol végre úgy tudtunk győzni, hogy hivatalosan is kihirdették, mert egy korábbi évben volt olyan, ahol szintén 2 hajóval mentünk, és nagy örömünkre megelőztük a tematikusabb hajónkat, de aztán kiderült, hogy pályatévesztés miatt kizártak, úgyhogy a tavalyi is ezzel, hogy sikerült nyerni. Nem szeretek vitorlázni. Ez egy nagyon érdekes dolog, de nem is szerettem meg. Amit én a regattában szeretek, viszont elég versenyző típus vagyok, tehát a verseny részét azt szeretem, és emiatt szeretek nyerni is. És az egészből következik, hogy nekem a networking része. Amikor ott a hajók összekapaszkodnak, és ott átúszunk egymás hajójára, és ott kötetlenül lehet beszélgetni, ezt akár a vitorlás előtt, után is meg lehet tenni, tehát nekem ezek a legérdekesebb részei a regattának. Ezzel, hogy ugye van egy szabad networking benne, sikerült egyébként 2 bútorasztalos céget egyébként lent ismertünk meg. Egyikőjükkel most is dolgozunk együtt, nem olyan rég adtunk ki nekik megbízást. De egyébként kifejezetten jó személyes kapcsolatok alakultak ki, még úgy is, hogy adott esetben nem új céget ismertünk meg. Nekem igazából most már azért ezen a piacon dolgozom, élek most már azért lassan 25 éve. Azt gondolom, hogy amikor én is először regattára mentem, azért az ott lévő embereknek a nagy részét már ismertem. Inkább mélyültek dolgok, tehát az, hogy így nagyon új, az talán nekem kevésbé, de lehet, hogy azért mert kicsit zárkózott vagyok, nem tudom, de pont mint talán én. Nem. Igen. De talán nem, de nekem inkább az, hogy ott mélyültek még a meglévő kapcsolatok. Új vagy leendő regatta résztvevőknek, versenyzőknek feltétlen azt tudom mondani, hogy az élet egy játék, és ha valahol itt, akkor aztán tényleg érezzék jó magukat szabadon, és nyugodtan ússzanak. Hogyha megnézzük azt, hogy mennyi időt próbálunk arra eltölteni, hogy különböző ilyen kicsit kötetlenebb, vagy akár kötöttebb üzleti reggeliket, ebédeket összehozzunk, ha azt megnézzük, hogy ott hány ilyet tudunk megvalósítani, akkor ez biztos, hogy egy nagyon jó koncentrált helyszíne ezeknek, és a világunk meg ugye a hatékonyságról szól, mindig rohanunk egyébként, és nagyon sokkal hatékonyabban lehet ezeket összeszervezni. Nagyon sokszor szoktunk így előre is megbeszélni, hogy mi megyünk, vele szeretnénk beszélgetni, tehát ebben biztos, hogy egy nagyon komoly előnye van a rendezvénynek.